több eszembe már, hogy Sepszentgyörgyön... Akkor elmondja szabadon. Megünnepeljük a romák nemzetközi napját. Az idén tesszük ezt a Szent György napok keretében, és nem csak azért, mert a két esemény időbeli közelsége miatt, hanem úgy érezzük, hogy a város közösségeként így lehetünk együtt, és programjainkkal is színesíthetjük egymás rendezvényeit. Ha ezen a napon a romákat ünnepeljük, akkor magunkat is ünnepeljük, azokat a civil szervezeteket, közintézményeket, akik 2 évtizede tevékenykednek a Sepsiszentgyörgyi roma közösségén. Nem sorolunk fel őket, mert itt vannak kiállítva. Mindenki majd megnézheti. Röviden erről szól ez a fénykép kiállítás. Arról a hosszú, sokszor hiába valóan tűnő, áldozatos munkáról, amit ők felvállaltak. A képek és a valóság viszont megcáfolja a hiába valóságot. Igaz, annak ellenkezője is, hogy lassú vízpartot most, de mindenképp hatással van rá. Ezt itt is láthatják, és majd a személyes beszámolókból is hallani fogják. Én be is fejezem mondókámat, következzenek tehát ennek a közösségnek a tagjai, akik elmondják, hogy mit jelentett számukra az elmúlt 22 esztendő. Pécsus Árpád, Tima György, Ruzsa Pál és az iskola 5-8. osztályos gyerekei. Leghamarabb Pécsus Árpádot kérem a mikrofonhoz, hogy mondja el nekünk, milyen változásokat lát kezdetektől idáig. Pécsus Árpád Árne vagyok, hogy is már mindenki. Marképp Szöntjének szólítanak. 1990-ben kezdődött itt a Cigancsalban valami összefüggés, valami mozgalom, de addig itt a Cigancsalban nem volt semmi. Akkor itt állott Dima Daniel volt. Ő, amit tudott, amit nem, de valamit mozdított az őkön. 2002-ben kezdett megindulni rendesen itt a mozgalom. Akkor épült meg a közösségi javak. Akkor kezdett a Cigancsalban egy kicsit duálnak meg. Jobban mondva, magyarul minden cigannak 2 halszalmja volt. 2 utcában egy halszal. Mindenkinek oda tartozott mindennek. Na mi akkor kezdjük meg, hogy halszalmunkat adjunk azokra, személyadódószalmunkat csinálunk, és keresztleveleket. Hát voltak olyanok, hogy 30 évesek voltak, és még keresztlevelek nem volt. Így állgatunk valahol téván, zápára. Na, azóta sok minden változott. A gyerekeink jártak iskolába, megtanultak írni, olvasni, amit a 30-40 éves Amerika mai napig, hát már ők a korszakban nem lettek vele. A második. Itt a közösséget egyben tartjuk, vagyunk vagy 10. Egyben tartjuk, hogy dolgoztatok a szociálra, a tisztaságról, mindenre. Megalakultattak, a vízcsapokat hoztak fel, hogy valahogy műszer kicsit növelődni, már volt ki, csak ahhoz az egész Cigancsalnak a mindennek. Akkor továbbá a pataknak, a Debrecen pataknak oda hagytunk mi, mint a mások, megcsináltuk a Debrecen pataknak, a forrast javítottuk, javítóan tettük. A tavaly például volt egy kalandon, ahol sok szervezet már segítettek, hogy már sorolom persze, hogy nagy kivállások alatt sértődés megyünk. De már segítettek, iskola kifártettük, kerítészeket kifártettük, a közösségi alatt kifártettük, kitakarítottuk mindent. Úgyhogy 20 év alatt valamit csak mi mentünk előre. Azt felettem elmondani, és azt mondtam már. Nagyon szépen köszönöm a szóra. Dima György, a Déli Szentfülöp iskola első évfolyamának végzettjét arra kérem, hogy beszéljen arról, hogy mit jelentett neki iskolába járni. Én 11 éves voltam, mikor áskosztályos voltam, bementem a templomon, jártam a tanulni. Második osztálynál végeztem már, tettek harmadik osztályban, amikor megnyílt a Déli Szentfülöp általános iskola, jártam.
tanulni. Abban az időben a gyerekek jobban hallgattak a tanárnőkre, mert a tanárnők szerették a cigány gyerekeket tanítani. Én, mint Dima Győ, köszönöm, hogy megtanítottak írni, olvasni, már sikeres volt az iskola, már munkát kaptam a 8 osztályra, arra kérem a szülőket, hogy engedjék a gyerekeket tanulni az iskolában. Már nem bánják meg, ha elvégzik a 8 osztályt. Meg tanulnak írni, olvasni. Arra kérem Kis Robertot, igazgató urat, hogy a 8 osztályon felül is tanítsa őket, a gyerekeket, hogy ne járjanak a kukában. Köszönöm, hogy meghallgattak. Mindenki tudja, hogy az Őrkő közösségi ház épült és működik. Ruzsa Pál elmondja, hogy mit jelentett ennek a háznak a tevékenysége a közösség életében. Kérem szépen. Ruzsa Pál vagyok, 49 éves, aki a közösségi házról 2002-től arrafelé üzemképes volt, örökkétig munkaképes volt, örökkétig feleállt a munkalehetőségét, ahol valahol segíteni kellett, mindenre készen áll. Most van. Nagyon-nagyon szépen megköszönöm polgármestereknek, akik voltak ettől-attól arrafelé, és minden Caritasnak és mindenkinek, hogy évben mondja, minden segítségkésznek, aki segített rajtunk, hogy a közösségi házat tudtunk vezetni. Mert a közösségi ház az a mi családház, a cigányok családház. És nagyon szépen köszönöm, hogy minél továbbra is fogják támogatni. Köszönöm szépen! Hogy ne csak a múltba melengjünk, a legfiatalabbak, az 5-8. osztályos gyerekek fogalmazást írtak, rajzaik is megtekinthetők volt hátul. Arról írtak, hogy milyennek képzelik el az Őrkőt 22 év múlva. Ezekből a fogalmazásokból fognak felolvasni önöknek. Kérem tehát a gyerekeket, jöjjenek ide, mutatkozzanak be és olvassanak fel a fogalmazásait. Minél több jó nyár
Tehát látnák, ilyen jövőt kívánok a gyerekek maguknak, segítsünk neki. Köszönjük, most végezetül köszönném meg mindazoknak, akik képeket küldtek, és együttműködtek, hogy méltó multirészést tarthassunk. A kiállítás még a jövő héten itt megtekinthető, tehát mondják el mindenkinek, hogy jöjjenek, nézzék meg a képeket. Aztán jövő hét után a közösségi házba költözik át a kiállítás. Mielőtt végignézzük a képeket, röviden ismertetném a Szentgyörgyi Napok keretében zajló romanai programokat, amit közösen civil szervezetekkel szerveztünk. Hamarosan 1 órától munkastílusú kerekasztal beszélgetés lesz a Lábasház tantermében. Itt a múltbeli tapasztalatokból kiindulva szervezetek és intézmények közösen gondolkodnak a Sepsiszentgyörgyi roma közösség jövőjéről. Vasárnap 2 órától katonák hagyományőrző gálaműsor lesz a B-színpadon. Fellép a Háromszék táncegyüttes, a Cigányteri táncegyüttes, az Őrkő táncegyüttes, a Százvárat néptáncegyüttes, és a nap fénypontjaként a Szászcsávási cigányzenekar. Köszönöm, hogy jelenlétükkel megtisztelték rendezvényüket, jó kép nézegetést! Építették a fejre. És de honnan? Most. Nincs izére, amikor zsögödön volt, még az is van, van nincs szebej. Akkor zsögödön. Olyan, most esik meg. Bocsi! Visszaadom, mert össze-vissza. Engem nem tanítottak, hogy kell. Össze-vissza.